Curtis kiosztotta a Starbucks kritikusait, egy felháborodott posztban reagált a Starbucks eddig kiesett versenyzőit ért kritikákra. Rettentően elszomorít, amiket olvasok különböző közösségi oldalakon a Starbucks-szal kapcsolatban. Írt a Facebook oldalán. A rapper szerint volt küzdősportolók figurázzák ki azokat, akik vereséget szenvedtek a gálán. 1. Bárha nem elegáns. 2. Mindenki, aki ezeken a gálákon részt vesz és vállalta a meccset, már nyert, és a legkevesebb, hogy megtiszteljük annyival őket, hogy nem bántjuk. Hívta fel a figyelmet a zenész. Brass Bence és K. Kevin mérkőzése után is kisebb kommentháború alakult ki. Kevin kiütését követően többen sérelmezték pár szabálytalan tarkóütést Bence részéről, illetve a győzelem utáni sportszerűtlennek mondott záróbeszédét. Kevinek is kaptak, akikkel szemben azért fogalmaztak meg kritikát a kommentelők, mert nem engedték oda a meccs után Bencét az ellenfél sportszerű békülésére, és a közönség soraiból is enyhe fújogás volt hallható a Kevint pártolóktól. Isten Schober Junior meccsének Norbi férfivá válásának ennek ellentében annál emelkedettebb fogadtatása volt. Ez mind csak a show része, vagy tényleg kicsit elszaladt a ló a közönségnél. Írj meg kommentben, de csak szépen, Stice minden hétköznap az Index social felületein.